Hát, megölte volna őket. Az ellenséget oda küldeni, az meg. Ezzel a bringával. Ahogy jött, legyaláztam volna őket. A balesztékot leadták volna a szerkót, az egy kollágóval. Én is, bazd meg, mondom, ne nád meg a Baumgartner, postás biciklivel, meg még az András. Mondom, akkor ez szép lesz, mondom, 4-5-en összeállunk itt lefelé, volt meg szépen elevezünk benne. Hátra nézek, sehol senki. Király. Jó alakult. Szép, Le András hoztál, bassz meg téged. Azért a... Ja, már fehér merénylet. az Andorban. Andor, Bandi. Ott volt úgy, a második százas úgy indult, hát ugye ott mindig Michelinbe van a befutó a szervezőnél. Első száz befutott Michelinbe. Indulunk le, ez a... Vedd föl a helyerőt, Laci, vedd föl. Villánykövesdig. Tanítottam. Villányköves. Harkány, és akkor felért felé vissza. Mire? Mire van? Semmi nem látszik. Ez a szakmai angyilkosság volt az egész valahogy. Mire? Rakni a kereket. Egyébként tavaly a 200-nak is úgy mentünk neki, hogy előtte 40 volt a legjobb. Nézzük okosan mi? Én sem mentem a Zsoltiba, meg az a szörnyű, hogy mikor ugyanazt a két kört kell menni, meg, és egyszer elvesztem be egy ilyen, kétszer mentük azt a kört. És akkor a másiknál elindultam, meg, mint a főbe lőttek. Akkor tudtam, hogy még mennyi van vissza, miből mennyi van vissza. 200 az valami 5-6 éve váltott el erről, tehát azóta mindig más Teljesen más lesz, ja. Már egy ideje, tehát az első, amin indultam, az volt az első olyan, ami nem ugyanazt a Nem, százas mikor kört mi ment 100-on szoktunk menni, de ott is vagy alig férünk bele a szintidőben, elsörözzük az időt. Az első 70-et megtaposod, megállunk sörözni. Kozár Michelinbe. Ja. Hazai pályán. Hazai pályán végértünk a 100-on, bazdmeg elengedett kormány, fekvőrendőr, bum! De az, hogy az első 70-et megnyomtuk, az meg, még van, mit tudom, mennyi a szintidő, ígyünk meg egy sört. Az meg nem értünk a szintidőre, elsöröztük az időt. Tehát én a kulacsomat úgy kaptam, hogy Bogdásán vagy, mint a disznó. Te hol vagy? Azon igazából egész jól jöttünk, egészen addig, amíg ilyen sátorhelyen, hátsó keréken defektet nem kaptam pótbelső nélkül. Aha, Ilyen van nálam pótgumi. kerékben. Persze, arra Ki jövünk. az? A második defektjét kapta a srác. Ja? A fehér... Na, jövünk. Mi még megiszunk egy-két sört lehet. Hol kapta defektet? Hol kaptad a defektet? Keréken, Gyuri. Melyik helyiség? Várjál, odadom a Gyurit, melyik most itt térképészkedik. Van nálunk pótgumi, van nálunk minden, jó? Hello, szia, hol vagy? Hol vagy? Pumpánk is van, minden van, hol vagy? Selje után, akkor nyugodt legyél, mint nyúl a hurokba, és akkor lassan érkezünk, jó? Tehát egy olyan 10 percen belül indulunk, és akkor egy időfutamot nyomunk odáig, jó? Mi van? Ciao, Én elkábítom magam még egyen. Melyik a piros? Piros. Időfutamot minél tovább húztam az idő, amíg odaérünk. Ki?